mert el vagyok egészen andalodva, és gyönge szívem íme reszketeg, mióta éjjelente hajnalonta veled titokban e-mailezgetek. Nem kell megszólítás, se semmi cécó, és az se baj, ha nincs ékezet, csak a keblembe vésődjék e 4 szó, hogy önnek új levele érkezett. Az egész világ egy linkgyűjtemény, az emberek, a tárgyak benne linkek. Bárhova kattintok, te tűnsz elém, te vagy felvillanó websájtja mindennek. Te dobogsz bennem, mint versben a metron. Föltettem háttérnek a képedet, s míg szikrázik körülöttünk a chatroom, látlak, miközben vakon képelek. Hiába nem láttalak még az embert, ha minden betűd mégis eleven, ha érezlek, mint kisújjam az entert, van nulladik látásra szerelem.